Gratulálunk! Isten hozott a szülők csodálatos világában. Csodás percek várnak, indulnál is menten. Álmok tengerével szerető szívedben. Mégse vágj azonban bele ilyen gyorsan. Van pár fontos dolog, vegyük is át sorban. Egy szülőnek nehéz mindig jól helytállni, néha kedved lenne szívből kiabálni. Megint sír a baba, ébren vagy több napja, ott állsz feldühödve magadra maradva. Lépj egyet hátra, dühöt ki ne engedd, uralkodjon mindig a szeretet benned. A picit megrázni nagy butaság lenne, a fejükhöz képest kicsi nyakuk gyenge. Nagy veszélyben van ám az a kisbaba, az erős rázástól sérülhet az agya. Ha dühötten megrázod, aludni úgyse fog, csak ártani tudsz neki, és még jobban zokog. Súlyos belső vérzés, még halál is felléphet. Ha nem kap levegőt, akkor se rázd, kérlek. A rázogatással csak többet ártasz. Jobban teszed, ha segítségért kiáltasz. Bármilyen dühös vagy is, ne feledd a mondást. Kisbabádat rázni nem az a megoldás. Amikor a kicsi csak nem hagyja abba, egy bőgőmasina, senki sem tagadja. Naponta néhány órát majd minden baba sír. Jelezni másképp nem tud, beszélni csak így bír. Vajon éppen éhes, ingerült vagy fáradt? Néha szegény szülő bizony csak találgat. Nyugalom, csigavér, gondold át a dolgot. Lehet, hogy a nagy bajt azonnal megoldod. Próbáld merre tenni, tán enni akar, de néha ez sem segít, s úgy érzed, nagy a baj. Próbálkozz ilyenkor pár új ötlettel, vedd csak fel a harcot az ömlő könnyekkel. Még egy kis etetés lehet, hogy el kell. Fázik, melege van, kényelmetlen neki? Masszírozgasd, mókázz, az megnevetteti. Bugyoláld be szépen, öleld a szívedre, vidd át egy sötétebb szobába, csendbe. Bármilyen dühös vagy is, ne feledd a mondást, kisbabádat rázni nem az a megoldás. Már próbáltad a cumit, hisz kérni nem tudja. Azt gondoltad, hogy ez lesz, ami megnyugtatja. Sétáljatok egyet, vidd ki a babát. Egy kis friss levegő neked se árt. Hogyha bármit teszel, és még sincs enyhülés, védj egy nagy levegőt, hisz kell a menekülés. Ne zárkózz magadba, hívj fel valakit, rokont vagy barátnőt, nem számít, hogy kit. Panaszold el bátran, hogy mindez kiborít. Hívd a házi orvost vagy az ügyeletet, védőnő vagy segélyvonal segítenek neked. Törékeny kis testében oly könnyen kárt tehetsz, keress segítséget, sok helyre elmehetsz. Nem azzal szűnnek meg szülői gondjaid, ha durván megrázod, s eltöröd csontjait. Bármilyen dühös vagy is, ne feledd a mondást. Kisbabádat rázni nem az a megoldás.